Helyezkedj el kényelmesen. Engedd, hogy a tested megtalálja a saját természetes nyugvópontját, és lassan hunyd le a szemed. Vegyél egy mély levegőt, és engedd ki egészen puhán. Ahogy belélegzel, a testedbe frissesség érkezik. Ahogy kilélegzel, fokozatosan engeded el a feszültséget. Most képzelj el magad fölött egy lágy, meleg fénygömböt, olyan, mint egy finoman ragyogó, tiszta fényforrás, nem vakító, inkább puha, nyugtató és gyógyító jelenlét. Képzeld el, ahogy ez a fény lassan a fejtetődhöz ér, és ott megpihen egy pillanatra. Majd lassan elkezd beáradni a testedbe. A fejedet fokozatosan elárasztja, áthatja ez a ragyogó fény, és gyógyító energiával tölti fel az idegrendszeredet. Meleg, lágy fény tölti meg a fejed tetejét, ellazítja a homlokodat, és finoman kisimítja a szem körüli izmokat. Megnyugtatja az állkapcsodat, az arcizmokat, a tarkódat. Majd halad tovább, ez a ragyogó fény megérkezik a nyakhoz, puhítja az izmokat és kiengedi a feszültséget. Majd tovább haladva ellazítja a torok terét. A fény ezután eléri a vállaidat, amelyek lassan leengednek. Átjárja a karjaidat, a kézfejeidet, és elér egészen az ujjadig. Innen a hátad felé haladva eléri a gerincedet. S lassan beáramlik a mellkasodhoz. Minden lélegzetedet finoman átjárja, szétárad a mellkasodban, és feltölti a szívedet. Ezután ez a ragyogó, meleg fény lassan eléri a has területét. Érzed, hogy lágy melegsége puhít, finoman átölel. Majd ismét tovább halad lefelé, elérkezik a medencéhez, a csípőhöz. Finoman szétáradott combokba, a térdekbe, eljut a lábszárakba. Végül leér a talpadhoz, és az egész testedet megtölti ez a tiszta, gyógyító fény. Ez a fény a mindent átható életerő, amely tested minden szövetét átjárja, és visszaállítja annak eredeti,
teljesen egészséges állapotát. És most csak pihenj ebben a fényben, nem kell semmit tenned, csak engedd, hogy a fény körülöleljen, tartson, emeljen és megtöltsön békével. Lassan kezd el mélyíteni a légzésed, és puhán a saját tempódban kezdj el visszatérni. Mozgasd meg a kezeidet, a lábaidat, vegyél egy mély levegőt. Ha jól esik, sóhajts, vagy nyújtózz meg. És amikor készen állsz, lassan nyisd ki a szemed.